Ferenc Margit nevű leánya, kinek a Püski utcában nincs párja. A Margitkát sok legény is szerette, de Kis Imre legjobban hitegette. Szép vagy, Margit, szívem párja, szeretlek, rövidesen feleségül elveszlek. Ha te engem a szívedből kitagadsz, az én szívem bánatában meghasad. Este van már, 9-re jár az óra, bíró Margit megy a sörfőző kútra. Oly szomorú hírt hallott ő a kútnál, alig bírt már hazamenni az utcán. Alig várja, hogy a korsót letegye, egyenesen megy babája elébe. Egyet se szól, csak az ajtót zörgeti, álnok szívű, ha megcsaltál, gyere ki. Igaz-e, babám, hogy megházasodtál, a szívemre így nagy bánatot hoztál? Igaz bizony, bíró Margit, szeress mást, úgyis elég soká szerettük egymást. Kedves babám, add ide a kezedet, hadd mondjam el a gyászos életedet. 3 évig és 36 hónapig nyomjad, babám, gyászos ágyat fenekit. 9 orvos orvosságát használjad, boldogságot sehol föl ne találjad. Se ég, se földbe ne vegyen gyomrába, vessen föl a sírod bal oldalára. Kedves babám, nézz bele a tükörbe, majd meglátod, hogy nézel ki belőle. Úgy nézel ki, mint a réten a zöld fű, neved napján üssön beléd a ménkű. Sárga dinnye, görög dinnye, repedj meg, ha nem szeretsz, kis angyalom, gebedj meg. Az se volt szebb, ki engem elhagytál, 100-szor szebb szeretőm lesz, mint te voltál. Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, kedves fiatalok! Szeretettel és tisztelettel köszöntöm Önöket a Színes Történetek Szövetség című 20. kirakat kiállítás megnyitóján. Az elmúlt percekben Veres Beáta előadásában hallhattuk bíró Margit balladáját és ráadásnak egy nyárád menti népdalt. Betty 15 éve táncol és énekel. Jelenleg a Tisza táncegyüttes, illetve a Szolnoki Népdalkör aktív tagja. A népdal éneklésben szerzett rangosabb díjai közül Jászkun Világ gyermek- és ifjúsági művészeti szemle nívódíja, Tiszán innen Dunán túl országos népdaléneklési verseny kiemelt aranyminősítése, Kóta aranypávadíj. 2021. februárjától pedig Juhászné Antal Gabriella utódjaként a Szakajtó Szolnoki Népzenei Műhely Egyesület elnöke. Köszönjük műsorát! Tisztelettel felkérem Páncsics Edina rajztanárt, ossza meg velünk ünnepi gondolatait. Nagyon boldoggá tesz az a tény, hogy itt lehetünk 20. kiállítás a Kirakatban. Ez mindig el szoktam mondani, és mindig hálás vagyok azért a lehetőségért, hogy ezek a diákok igenis, hogy megmutathatják magukat. Annak ellenére, hogy például most nincsenek kint a gyerekeknek, hogy melyik alkotás kinek a keze ügyében keletkezett. Miért nincsenek kint? Jó, most a gyerekek biztos mondják magukba, hogy hát persze nem tudja. Hát nem tudja már, olyan sokszor csináltuk. Tehát nem azért. Egytőről fakadnak ezek a munkák, egyetlen egytőről.
mitől érdekesek és mitől mások ezek a kiállítások, mint ezt a fiatalságban lévő munkák megalkotásán lévő többi iskolának a munkái. Miért nem csendéletek? Miért nem a szokásos brilliáns ceruzarajzok kerülnek ki? Miért ide mindig mást hozunk, más és más dolgoztat és munkálkodtat bennünket? Álmodunk, különböző álmaink vannak, és különböző abstrakcióink is vannak. Én mindig azon dolgozom, és a gyerekekkel is azon vagyok a legjobban, a legmélységesebben elgondolkozva, hogy lehetne ebbe a világba egy kicsit másként gondolkodni, azon kívül, hogy van egy szakmai tudásuk, amit megkapnak mondjuk rajzórákon, vagy esetleg más művészeti órákon. Közösségben élünk. Itt egy közösségi munka is szerepel. Nagyon nehéz ám, ha azt mondanám, hogy gyerekek, mindenki egyformát csináljon. Na, ez az például, ami nálam soha nem fog megtörténni. Vagy soha nem fog az megtörténni, hogy befizetünk egy nagyszerű rajztanfolyamra, ahol megtanuljuk, hogy hogyan kell tónusozni. Tehát ez nem fog megtörténni. Mindig attól ilyen mondhatnám így, hogy brutálisan jók, mert egyéniségek vannak a képek mögött. Mert olyan gondolatokat közvetítenek ezek a képek, amik igazából a saját gyerekeinknek a kis kezéből éppen abban a pillanatnyi állapotban jelennek meg. Kicsit kubista érzetűek, ezek a mostani munkák, olajpasztellal készültek. Az olajpasztell az, de ez az élet más területére is igaz, hogy lenézzünk egyes eszközöket. Például mikor dolgozott a gyerek utoljára olajpasztellal, zsírkrétával óvodába, de lehet, hogy még ott sem. Tehát, hogy ez egy egyszerű eszköz, és ha megnézzük, hogy milyen csodákat lehet vele művelni, le a kalappal az összes tanítványom előtt. Van egy közös tő, van egy álmunk, egy abstrakciós álmunk, amit itt most megjelennek. Ha jól megfigyeljük, rá is fogunk jönni a saját álmainkra is, saját problémáinkra is, saját boldogságunkra is, mert rengeteg képnek a kép részletében azért felsejlik valami álomszerű. Szövetség, ez a kiállításunk címe. Itt a szőttesekre is gondolhatunk arra a szövetségre, amit mi a gyerekekkel, én és a tanítványaim egy szövetségben állunk egymással, méghozzá ez egy egészen szoros szövetség. Gondolhatunk arra, hogy hová is tartunk mi, hová szeretnénk eljutni ebbe az életbe. Nem mindenkiből lesz képzőművész, nem is kell, szerintem. Vagyis valahol mi is, mindannyian egy-egy képzőművész vagyunk, még azok is talán, akik mással foglalkoznak, vagy más művészeti területtel. Úgyhogy én nagyon hálás vagyok arra, hogy itt a nyári szünet kellős közepén azért boldoggá tesz, hogy a diákok is eljöttek, az is örömömre van, hogy a szülők is megjelentek, kollégák is itt vannak, úgyhogy reggelig tudnék beszélni természetesen, de ezt a diákok nagyon jól tudják, de én ennyit szerettem volna most a mai naphoz esetleg hozzátenni, és vigyétek haza ezeket a színkavalkádokat, ezeket a gondolatokat, ezeket az álmokat, és legyünk tőlük egy kicsit boldogabbak. Most pedig felkérném Molnár Lajos Milánt, az Abanovák Agóra Kulturális Központ ügyvezető igazgatóját, hogy ossza meg köszöntő gondolatait, és nyissa meg a kiállítást. Szép jó napot kívánok! Szeretettel köszöntöm a fiatalokat és az idősebbeket, vagy a régebben fiatalokat, a gyerekeket, a szülőket, a kollégákat, de legfőképp engedjék meg, hogy megköszönjem kollégáinknak, Mámónak és Csengének, hogy immár a 20. kiállítást nyithatjuk meg, és természetesen ugyanilyen nagy hálával tartozom Páncsics Edinának ezért, és a gyerekeknek. És az az érdekes, hogyha nem ez lenne a kiállítás címe, amely szövetségről, emberekről és történetekről szól, én akkor is erről szerettem volna beszélni. Ugyanis nem titkolom, hogy én csak műkedvelő vagyok, nem vagyok műértő, tehát egy kiállítás megnyitóján nekem
főleg Edina jelenlétében művészetről beszélni elég diszonáns lenne. Viszont azt el tudom nektek mondani, és önöknek, hogy az Abonovák Agóra kulturális központ nevében, de itt egy kicsit patetikus leszek, egész Szolnok város nevében köszönöm, hogy rendszeresen kiállítanak nálunk, és azt gondolom, hogy fiatal korotok okán ti még talán nem is tudjátok, hogy milyen szerencsések vagytok. Ugyanis amikor már van hova visszanézni az életünk során, akkor rájövünk, hogy azok a bizonyos pontok, azok a döntési pontok, amelyek kamaszkorban még elég nehéz feladat elé állítják az embert, ilyenkor vannak ezek a nehéz pillanatok, nehéz órák és nehéz kapcsolatok, akár a saját nemünkből, akár az ellenkező nemből, akkor nagy segítséget jelent az, ha elég hamar, elég korán megtaláljuk azt az utat, amit érdemes lenne járnunk, amihez van tehetségünk, és amihez van képességünk, és ami boldogá tesz minket, ami szeretettel tölt el minket. És nagyon sokan, én azt gondolom, hogy mondhatom a művészeket, mondhatom a sportot, de mondhatom egyszerűen a tanulást, vagy a tudásszerzés egyéb módjait. Azt gondoljuk, hogy ez egy egyéni sport, ez egy egyéni teljesítmény. Hogyha eléggé akarom, hogyha eléggé tehetséges vagyok, és hogyha eléggé kitartó vagyok, akkor el fogom érni azt, amit szeretnék. De hát az a jó és a rossz hírem, hogy ez nem így van. Ez úgy van, hogy egyedül soha nem lehetünk sikeresek. Csak valamilyen közösségben, valamilyen közösség által érhetünk el igazán sikereket, és amikor erre megvilágosodunk, akkor sokkal könnyebbé válik az életünk. Van még egy másik óriási csapda, amit ez a globalizált világ, vagy ez a tömegmédia, tömeghisztéria elhitett velünk, veletek, hogy nekünk mindig élmény kell, és minden nap boldognak kell lennünk. Ez sajnos keserű tapasztalat, hogy ez nem történik meg. A boldogság néhány pillanatra van itt velünk, és tőlem bölcsebb emberek azt mondták, hogy a boldogság nem is ott van, ahol keressük, hanem ott van, ahol megtaláljuk. És ezért gondolom azt, hogy ti nagyon szerencsések vagytok, mert az, hogy ügyesek, tehetségesek vagytok, és szeretitek ezt, amit csináltok, ahhoz még kell egy csapat is, kell egy közösség is. Itt vagytok ti, itt vagytok egymásnak, és már ti tudjátok nagyon jól, hogy ez nem csak az alkotásról szól, hanem hogy együtt jól érzitek magatokat, teljesnek, értékesnek élitek meg a napjaitokat, és a másik óriási szerencse, hogy van hozzá egy mentorotok. Ugyanis a kiforrott művészek, nagyon sok kiforrott művész van, nagyon sok tehetséges művész van, ennél kevesebb, aki ezt tanítani is tudja, és annál még kevesebb, aki mentorként teszi ezt, aki törődéssel, odafigyeléssel és követéssel végzi ezt a munkát. És nektek az a szerencsétek, hogy Páncsics Edina megadja nektek, ő ez a mentor, aki mutatja nektek azt az utat, amelyet most még nem is láttok, hogy be fogtok járni. Mondta Edina is, hogy nem lesz mindenkiből képzőművész. Ez teljesen természetes, ezt ti is tudjátok, és soha ne legyetek esetleg elkeseredve, ha nem képzőművész lettetek. Viszont az, amit most csináltok, az egy olyan képesség a ti korotokban, ez a 10 éves korban, ami csak nagyon keveseknek adatik meg. És hogyha ezt kellő kitartással, megfelelő mentorral, és majd egyszer kellenek mecénások is, csináljátok, akkor egyszer, ha visszanéztek az életutatokra, akkor látni fogjátok azokat a pontokat, azokat a döntési helyzeteket, pillanatokat, amik most történnek veletek, csak még nem tudjátok, hogy hova vezet ez az út. És én azt kívánom nektek, és úgy látom, hogy minden adottságotok és a szerencse és a körülmények együttállása olyan, hogy mikor visszanéztek, akkor majd értelmét látjátok annak, amit csináltatok, és nagyon bízom benne, hogy akkor jó szívvel gondoltok vissza Szolnokra, jó szívvel gondoltok vissza a Szifonra, jó szívvel gondoltok Edinára, a szülőkre, a barátokra, a társakra, és azt kívánom, hogy minél többen lássátok meg a világot, ismerkedjetek más népekkel, szokásokkal, technikákkal, és aztán gyertek vissza Szolnokra, és itt kamatoztassátok mindegyikön körömére, mert hát a legfontosabb, amit el kell mondani, hogy én azért örülök, hogy itt vagytok, mert ti vagytok a mi jövőnk. Tehát ha mi azt gondolnánk, hogy ez valami kegy vagy szívesség, amit most a mostani aktív generáció számotokra megteremt, az nincs így, és soha ne is gondoljátok így. Mi köszönjük, hogy teszitek a dolgotokat, tanultok, és
szeretitek ezt a dolgot, és azt kívánom nektek, hogy akár az alkotás folyamán, a tanulás folyamán, akár a közösségben, a baráti társaságban, akikkel ezt teszitek, minél több olyan pillanatotok legyen, amikor azt mondhatjátok, hogy most boldog vagyok. Én most boldog vagyok, köszönöm, hogy itt vagytok, és azt tudom csak felajánlani, hogy ahogyan eddig is, vagy még ennél bővebben kitágítva az együttműködést, mi számítunk rátok, és továbbra is adjuk a helyet, és töltsétek meg élettel a Szifont és Szolnokot. Köszönöm, hogy itt vagytok. Zavaros a nyárád vize nem tiszta, rávezettem, fakulovam nem issza, hogy is innen, mikor olyan zavaros. Nem vagyok én, vélet babám szabados. Jaj, de fent van az a boldog mennyország, még onnat is lerepülnék te hozzád. Megkérdezném, hogy miért akarsz elhagyni, mikor én még most akarlak szeretni. 2 zsebkendőt adtam neked emlékbe, régi babám, arról jussak eszedbe. Ha elszakad a zsebkendőm, tudd meg azt, nem érek én sem több nyarat, sem tavaszt. Életemben csak egyszer voltam boldog, akkor is a 2 szememből könny hullott. Sírtam azért örömömben, hogy szeretsz, bánatimban, hogy az enyém nem lehet. Szép szivárvány koszorúzza az eget, egészen kimutattad, hogy nem szeretsz. Ha nem szeretsz, nem tehetek én róla, nem lehetek